Saját iskolájából lopott táblagépeket egy rendszergazda. Több rendbeli lopás miatt a kecskeméti járási ügyészség most vádat emelt az informatikus alkalmazottal szemben. Információink szerint az iskolai rendszergazdaként dolgozó férfinak az ügyvádlottjának egy korábbi hiteltartozás miatt anyagi gondjai voltak. 2020. októberében az iskolai őszi szünetben, kihasználva, hogy a járvánnyal összefüggésben elrendelt fertőtlenítés miatt a tantermek nyitva vannak, 17 darab táblagépet lopott el. Ekkor ráadásul az iskola igazgatójának wifi jelerősítőjét is magával vitte. A több mint 1,5 millió forint összértékű táblagépekből 4 darab gépet az iskola visszakapott, így a kárból mintegy 300 000 forint megtérült. A férfi néhány héttel ezután kollégái őrizetlenül hagyott táskáiból is lopott. Az ügyészség a férfit üzletszerűen elkövetett lopásbüntettével vádolja, ezért fele szemben tárgyalás mellőzésével próbaidőre felfüggesztett börtönbüntetés, és pénzbüntetés kiszabását indítványozza azzal, hogy a bíróság a sértetteknek okozott kár megtérítésére is kötelezze. Ügyében a Kecskeméti járásbíróság fog dönteni.